Jó reggelt! Hát egy olyan jelenségről szeretnék beszélni, ami igen gyakran előfordul azokkal, akik utaznak. Akik mennek olyan helyekre, amelyek távolabb vannak az otthonuktól, és hát jóval másmilyenebbek, mint amihez otthon szoktak. Ez a jelenség a kultúrsok. Miről is van itt szó? Hát tulajdonképpen a kultúrsok az olyankor lép fel, mikor az alapvető szükségleteinkkel kapcsolatos dolgok nagyon másmilyenek az új helyen, ahhoz képest, mint amihez otthon szokva voltunk. Mire gondolok? Például, hogyha az ételek nagyon-nagyon különbözőek az otthoniaktól, vagy valami olyan ételeket szolgálnak fel, ami furcsa alapanyagokból készül, olyan állatokból, amit mi nem szoktunk meg. Tehát olyankor biztos, hogy van ez a fajta érzés, ilyen megrökönyödés, egy kicsit sokszerű állapot, hogy húha, most akkor skorpiót fogok enni, vagy bogarakat, ugye vannak itt Dél-Kelet-Ázsiában országok, ahol ezeket megeszik. Tehát az egyik az étkezés, ami ilyen. A másik, az pedig egy megint csak alapvető életfunkcióval kapcsolatos, nevezetesen hát ugye, amikor az embernek WC-re kell mennie. Itt Ázsiában szintén lehet találkozni olyan dolgokkal, ami hát úgymond megrökönyödést okoz, mikor WC-re megyünk. Például az egyik ilyen a pottyantós budi, ezzel biztos már sokan találkoztatok. Hát ez amikor ilyen két ilyen tappancs van fajanzva, megcsinálva a földön, középen a lukkal, és hát akkor arra kell rágugolni, és hát ott intézed a dolgodat. Hát aztán akihez nincs hozzászokva, az első az lesz, hogy akkorát pottyant bele, hogy a visszacsapó vízzel jó, meg is fürdik, ez elég undorító. Tehát ezt is szokni kell, ezt is meg kell tanulni. Na most, hát itt ma egy más szempontból lesz szó a WC-kről, mindjárt látjuk hogyan. Szóval most egy kicsit beszélünk, hogy erről a fajta sok hatásról, aztán majd bekukkantunk egy-két random WC-be is itt ilyen bevásárló központokba, hogy lássátok, hogy tényleg az van, amit mondok. Nevezetesen arról van szó, hogy az ázsiai WC-kben gyakorlatilag sehol nincs WC-papír. Ez legfeljebb ilyen jobb szállodákban kezdődik el, hogy raknak WC-papírt is a WC-be, de egy normál esetben egy bevásárló központi, vagy egy akármi nyilvános WC-be ott biztos, hogy nem lesz. És mi van helyette? Ezt fogjuk majd megnézni azután, hogy megtekintettük ezeket a WC-ket. Úgyhogy maradjunk velem, nem sokára folytatjuk az utat WC-kbe. Hát szóval megígértem nektek, hogy bemegyek a klotyóba, és majd ott fölveszek valamit, amit meg szeretnék mutatni. Hát úgy is lett, ezt az emberek elkezdek rám úgy nézni, hogy nagyon gyorsan elraktam a kamerát, és elszaladtam onnan, mielőtt rám hívják a rendőrt. Úgyhogy majd egy más módon fogom ezt megmutatni. Egy ilyen infografikával, ez következik most. Ahogy ezt a bevezetőben elmondtam, az első WC-s sokkot a pottyantós WC-k okozzák. Ezekkel minden dél-kelet-ázsiai országban találkozhatunk, de például Indonéziában majdnem csak ez van vidéken. Turisták által gyakran látogatott helyeken jelennek meg a nyugati típusú ülős WC-k. Ezeknél az alapkivitel a lábnak való tappancsokat tartalmazza, amire ügyesen rá kell kuporodni. Ez egy vizes vödörrel van kiegészítve, melyhez egy nyeles kübli is tartozik. Nos, ha a guggolás nem volt elég kihívás, a küblis alvázmosás biztosan az lesz. Nekem jó ideig tartott rájönni, hogy is kell ezt csinálni. Tehát abszolút meg tudom érteni azt a turistát, aki bent a keszonban kezd el pánikolni, mivel nem tudja, mit évő legyen a küblivel, miután a dolgok nehezén túl van. A következő szint a betonkád. Itt már nem egyszerűen az alvázmosás történik nyeles küblivel, hanem a zuhanyzás is. Ennek kellékei jól láthatók, de ez a fajta felállás lakásokban van, szállodában nincs. Ha tovább megyünk Kambodzsába, hasonló megoldásokat láthatunk, mint Indonéziában.
megjelenik az alvázmosáshoz használatos nagynyomású vízágyú, melyet bal oldalon láthatunk. Természetesen egyre több WC-csészés megoldás is van, de a vízágyú őrzi a pozícióját. A vízvezeték szerelő kreativitásának függvényében ez kerülhet jobb és bal oldalra, ami elég logikátlannak tűnhet, de később láthatunk egy okot, amiért jobb oldalon van. Van aztán sok kambodzsai lakásban olyan megoldás is, ahol a zuhanyzó a pottyantós fölé van építve. Itt igen fontos, hogy zuhanyzás közben észnél legyünk, mert akár bokatörés is lehet a zuhanyzás vége. Tájföldön pedig leginkább a WC csésze és nyomócső kombináció van elterjedve. Végezetül van egy szabály, melyet Malajziában tanultam meg, ahol a malájok gyakran esznek tradicionálisan kézzel. És a kezüket használják alvázmosás közben is, ami érdekes helyzeteket teremthet, ha valaki nincs észnél és összekeveri a kezeit. Ezért kialakult egy olyan szokás, hogy a jobb kéz evésre való, a bal pedig az alvázmosás során veszik igénybe. Ez pedig itt Home Pro, ez olyan IKEA-féle áruház, ilyen lakberendezést, meg ilyen ilyesmiket árulnak. Akarok itt nézni egy fekete festéket, úgyhogy itt is körülnézünk egy picit. Itt délelőtt van, úgyhogy ilyenkor nincsenek sokan. Ez a legjobb időszak vásárolni, hogyha az ember el tud szökni munkából. Nagyon komoly. Mosógép hegyek. Meg akarom mutatni a seggágyút, amit itt használnak WC-papír helyett. Minden WC-ben az van, amivel ki lehet tusolni az embernek a seggét. Azért az komoly dolog. Na, talán valahol itt lesznek. Nem pont itt. Aha, ez valami más szerelvény. Uh-huh. Ott vannak mi. Most ez olyan szinten működik itt Tájföldön, hogy egy millió fajtát lehet kapni. Van ott ilyen 700 bátér, vannak egész olcsók is. Meg menjünk le, itt van a műanyagból, 169-be. Ez elég egyszerű. De vannak egészen dizájnosok is. 1100-ért, 1190-ért ott van. Aha. Hát ezek azok, amivel segget lehet tusolni, egy cső jön ki a falból, ez valami nagy nyomásra föltolja a vizet, és akkor elindítod, akkor ilyen kilő. Aztán van ez itt ilyen csomagba is, tehát a csővel együtt is lehet kapni, nem csak a fejet. Ezek úgy néz ki, hogy olcsóbb kategóriába tartoznak. Aha. Itt van egy millió fajta. Ez meg egész iparinak néz ki, azt figyeld. Fú, olyan, mint egy ilyen kompresszor az autószerelőnél. Azt a 700-át. Ez nagyon tudhat valamit. Ott vannak ilyen kis egyszerűbbek lent. Aha. Ez a olcsóbb kategória. Igen. És jövök tovább. Ez mindaz. Csak a vicc kedvéért megmutatom, hogy mennyi zuhanyzó fej van. Kevesebb fajta zuhanyzó fej van, mint segmosó. Vagy mondjuk ugyanaz. Kicsit hátrébb megyek, és ha megnézed, jobb oldalt lehet látni segmosókat, és bal oldalt vannak a tusoló fejek. Na most, kb. Ugyanannyi,
fajtát lehet kapni segmosóból, mint zuhanyzóból. Tehát itt azért komoly kultúrája van ennek a segmosásnak, hogyha ez ennyire nagy választékba tolják, nem? Nyilván. És akkor ez nincs vége, mert még itt is van egy csomó kirakva, ott van mi. Ez mind az.